Sziasztok! Ismét eltelt egy év, megkezdjük a karácsonyi ajándéksorsolásunkat. Akkor lássuk a nyereményeket. 9 darab nyereményünk van, mégpedig egy doboz fúróvágóspré és 10 darab fémvágó korong, felajánló Sleek fórumtárs. A következő nyereményünk 1 liter Stihl lánckenőolaj, felajánló Flybird fórumtárs. A következő nyeremény a barkácsolóknak túlélő csomag, felajánló Pintér Jani. 10 pár valódi bőrkesztyű, felajánló HQ365 SP fórumtárs. Lesz 3 darab vásárlási utalványunk, amit a szerszámbirodalom.hu-n lehet levásárolni. Az egyik az 6000 forint értékben lesz, akkor lesz még egy utalvány, ami szintén 6000 forint értékű. A harmadik utalványunk pedig 10.000 forint értékű utalvány lesz. És akkor lesz még 2 kisorsolandó ajándékcsomag, amit a Fuxtech kisgépek magyarországi forgalmazója ajánlott fel számunkra. Köszönjük szépen ezúton is neki. És akkor lássuk a ajándéksorsolásban résztvevőket. 14 fórumtársunk fog részt venni a sorsolásban, akkor lássuk is, hogy kik ők. Kislányom, légy szíves, mutasd be, mondd hangosan. UAZ 08. Majd összedob bele. Husqvarna fan. Jamana. Csiga. Kopaszkutty. Slick 66. Srécike. Flybird. Nyilas Misi. Pintér Jani. Lapua. Tech 1210. Doki. És végül Mérai. Rendben, akkor megvannak a nevek. Ezt most jól megkeverem. Így. És akkor lássuk, hogy ki az első szerencsés nyertes, aki nyeri a fúróvágó sprét és a fémvágó korongokat. Most egy kislányom, úgyhogy nem nézel oda, úgy húzza egy nevet. Egyet húzzál ki. Így akkor az első nyertesünk. Ez 2. De azt tedd vissza. Rendben. Pintér Jani. Az első nyertes Pintér Jani. Ő nyerte a fúróvágó üregelő sprét és a fémvágó korongokat. Akkor a következő ajándék 1 liter Stihl lánckenő. Ezt megkeverem. Úgy, egyet húzzal. Jó, úgy. Nézzük, ki nyerte a Stihl lánckenőt. Csiga. Stihl lánckenő nyert, és a Csiga. Következő ajándék egy barkácsolóknak túlélő csomag, amit nyert. A következő fórumtárs, de előtte megkeverjük. Jó,
A nyertese pedig Flybird. Flybird. Flybird nyerte a barkácsoló csomagot. Következő nyereményünk 10 pár bőrkesztyű. Megkövelem. Mehet, húzz egyet. Jó, egy. Amit nyert. Nyilas Misi. Nyilas Misi. Nyilas Misi nyerte a bőrkesztyüket. Következő nyereményünk a vásárlási utalvány 6000 forint értékben. Ezt megkeverem, és akkor tessék húzni. Egyet húzzák is, nagyon megvan. Nézzük ki a vásárlási utalvány, az egyik. Kopaszkutty. Kopaszkutty a vásárlási utalvány 6000 forint értékben. Bocs, kopaszkutty. A következő, szintén egy vásárlási utalvány, szintén 6000 forint értékben. Egy keverés, lehet húzni. A nyertese pedig Slick 66. Szuper, Slick 66 nyert a másik utalványt 6000 forint értékben. Akkor a 10.000 forint értékű vásárlási utalvány nyertesét kihúzzuk. Húzz egyet, kislányom. Amit nyert. Dash 1210. 1210 nyerte a 10.000-es vásárlási utalványt. Akkor most jön a Fuchs-Tech ajándékcsomag az egyik. Megköverjük. Húzz egyet, kislányom. Tehát az első Fuchs-Tech ajándékcsomag nyertese. Mindjárt látjuk, halljuk. Lapua. Lapua. Így. Akkor jön mellé. Csak maradt még egy ajándékcsomag a Fuchs-Tech-től, amit kihúzunk. Tessék. Egyet húzzál úgy, az egy lesz. UAZ 08. Köszönjük szépen, tehát UAZ 08 nyerte a Fuchs-Tech ajándékcsomagot, és akkor most a kamera végig fog pásztázni a nyertesek nevén és nyereményükön. Addig elmondanám, hogy köszönjük szépen a felajánlást a felajánlóknak, továbbá a szerszámbirodalomnak a vásárlási utalványait. Nyilas Misi fogja elküldeni a kódokat a nyerteseknek. Aki pedig Fuchs-Tech ajándékcsomagot nyert, azt pedig ki fogja postázni a Fuchs-Tech gépek forgalmazója Szekeres László. A többi felajánló pedig mindenki elküldi a nyertesnek a csomagnak a csomagot. És akkor lássuk azt, hogy kik maradtak még benne a sorsolásban, és sajnos nem nyertek. Javana, Doki, Méroi, Srécike és Husqvarna fan. Hát sajnos ők ma nem nyertek, nem állt meg a szerencse. Sajnos ez így volt, akkor vége van a sorsolásnak. Ezúton szeretnék mindenkinek kellemes karácsonyi ünnepeket és boldog új évet kívánni. És sziasztok! Hello!